Üdvözlök mindenkit, ez a kriptobetyár gyors talpaló sorozata, aminek a részei egymásra épülnek, ezért ha nem láttad az előző részeket, akkor javaslom, hogy azokkal kezdj. Ebben a részben azt fogjuk megnézni, hogy mik is azok az okos szerződések. Az előző részekben megnéztük, hogy a blokklánc, pontosabban a blokkláncot üzemeltető vagy tároló hálózat, az egy decentralizált hálózat, ami egyenrangú csomópontokból vagy számítógépekből áll. Mi található többek között egy ilyen csomópontban. Fut rajta a úgynevezett kliensprogram, és ugye megnéztük a rollapos részben, hogy valamilyen tárolt adatok is kell, hogy legyenek ezen a számítógépen, és most azt fogjuk megnézni, hogy pontosabban ezek a tárolt adatok, ezek micsodák. És itt ugyanezt a képet láthatjátok, és kinagyítjuk, hogy ráközelítünk, hogy mik ezek az adatok. Ugye ez a kliens program, ez ezekkel az adatokkal dolgozik, ezeket olvassa, menti, stb. És úgy kell elképzelni, hogy ezek az adatok többfélék lehetnek, és ezért többféle tárolóban, többféle módon csoportosítva vannak eltárolva, és mik ezek a kategóriák, mik ezek a tároló egységek. Az első az az, ahol a számlaszámaink, illetve az azokon található coin egyenlegek tárolódnak. Ugye nagyon fontos kiemelni, hogy itt a coinokról van szó, ennek majd mindjárt jelentősége lesz. Tehát ez az első tároló. A második fajta az a bejövő tranzakcióknak a naplózása gyakorlatilag, illetve a tranzakciónak van egy eredménye is, tehát ezeket az eredményeket, a bizonylatokat is eltárolják egy másik fajta tárolóban. Az utolsó pedig, ami minket most a legjobban érdekel, a tároló, vagyis a storage. Ez pedig az okos szerződések programkódját tárolja, illetve az okos szerződésekkel összefüggő, az okos szerződésekben tárolt adatokat, például a token egyenlegeket. Tehát nagyon fontos, hogy ezek itt már elkülönülnek egymástól, mert két különböző helyen tárolódnak. Viszont felmerülhet a kérdés, ugye, hogy azt beszéltük, hogy a hálózat csomópontjai azok a blokkláncot tárolják, tehát hol van itt a blokklánc, ugye? Hát a blokklánc is ott van a tárolt adatok között, ott vannak benne a blokkok, és hogy függenek össze ezek az adatok, azt kell megérteni, hogy nem minden adat a blokkokban tárolódik. A blokkokban csak bizonyos rövidített hivatkozások tárolódnak, ezek az azonosítók, ezek bizonyos helyekre mutatnak ezekben a tárolókban, és így nem kell minden blokkba belegyömöszölni az összes adatot, hanem még egyszer mondom, csak hivatkozások találhatók ezekre a tárolókra, tehát például ha az egyik blokkban levő tranzakcióknak a részletes adataira vagyunk kíváncsiak, akkor meg kell nézni, hogy az a hivatkozás hova mutat a tranzakciók adatait tároló részben, és ott fogjuk megtalálni a részletesebb adatokat. És még egy fontos dolog, ugye a kliens programot, ez is egy program, ez is egy programkód, ezt az a számítógép futtatja, ami magát a csomópontot ugye üzemelteti, tehát ez a számítógépen fut, mint bármelyik más program, amit ugye mi is használunk, és ehhez képest mi futtatja ugye az okos szerződéseket, a kliens programban levő végrehajtási rész, ugyanis ennek pontosan ez a feladat, hogy végrehajtja az okos szerződéseket, ezért hívják ezt virtuális számítógépnek sok esetben, mert ugye ez egy számítógépen belül egy számítógép, maga a virtuális számítógép is egy program, egy olyan program, ami azt szimulálja, hogy ő egy számítógép, és ezért le tud futtatni más programkódokat, például okos szerződések kódját. És ez azt is vonja maga után, hogy maguk az okos szerződések azok nem futtathatóak egy ilyen számítógépen, hanem egy ilyen speciális virtuális számítógép kell hozzá. Ebben különböznek például okos szerződés láncok, hogy melyik milyen ilyen virtuális számítógépet használ, például ugye a Solana virtuális gép, vagy az Ethereum virtuális gép. Csak érdekességképpen nem kellett az ábráton megijedni, gyakorlatilag ugyanazt látjuk, mint az előző képen, csak kicsit összetettebben, kicsit több információval. Ezen a részén a képnek vannak ugye az egymás után láncolt blokkok, és itt pedig azt nézzük meg, ezek már ugye nem a blokklánc részei olyan értelemben, hogy itt nem folytatódik a blokklánc, hanem itt ki van nagyítva egy blokk, és megnézzük, hogy ezek az azonosítók, ezek hova mutatnak. A nyíl az szakmai okokból visszafele mutat, mert itt szokták ábrázolni, de az a lényeg, hogy ezek itt például a receive root, az egy hivatkozás a tranzakció bizonylatoknak a tárolójára. És minden blokkban benne van, hogy az ő bizonylata az ebben a tárolóban hol van. És még egy érdekesség, a matematikában sokszor használt a gráfok között egy speciális gráf, az úgynevezett fa, és
ilyen fákban tárolódnak, ilyen speciális fákban az adatok, legalábbis az Ethereum esetében, nyilván más blokkláncok működtetnek máshogy, és akkor nézzük meg jobban, hogy is lehet elképzelni azt, hogy mi ez az okos szerződés. Magát a fogalmat a magyar gyökerekkel rendelkező, de Amerikában született informatikus Nick Szabo vezette be, de ő egy kicsit más jelentése, ugyanis azért nevezte el így, mert ő a valódi emberek között jogi szerződéseket képzelte el virtuálisan, illetve kibővítve mindenféle funkciókkal, ezért hívják őket ugye okos szerződések, mert nem csak egy papírra írt valami, hanem lehetnek különböző funkciói, és bizonyos szempontból hasonlóak a blokkláncon levő okos szerződések, de Nick Szabo nem teljesen erre gondolt, amikor ezt kitalálta, viszont a blokklánc közösség, a kripto közösség ez átvette ezt a fogalmat, és náluk azt jelenti, úgy kell ezt elképzelni, mint egy automatát, aminek többféle funkciója is lehet. Egy ilyen ital vagy édesség automata ugye kiadhat nekünk ásványvizet, egyféle funkció, vagy kérhetünk tőle csokoládét, vagy hogy a pénzt adja vissza nekünk, amit beraktunk, mert meggondoltuk magunkat. És például egy kriptohitelező platform, mint az Aave esetében hasonlóan fel lehet sorolni, hogy mik a funkciói az Aave okos szerződéseknek. Az egyik ugye az, hogy be tudunk rakni fedezetet, amire fel tudunk venni kölcsönt, ez a másik. A kölcsönt vissza tudjuk fizetni, ez egy harmadik funkció, illetve ki tudjuk venni a berakott fedezetet, ugye, hogyha visszafizettük a kölcsönt. És akkor mit jelent az, hogy ugye egy kódot lefuttatunk, egy programot lefuttatunk, például ugye a blokklánc protokollja is egy kód, és azt a kódot a csomópont üzemeltetője indítja el, ugye aki akar bányászni vagy validálni, az elindítja a megfelelő kliensprogramot, és akkor az fut. De az okos szerződéseket nem úgy kell elképzelni, hogy elindítjuk a kliensprogramot, és akkor azon folyamatosan futnak az okos szerződések, mert miért futnának, nem csinálnak azok semmit, hanem várják a bejövő tranzakciókat, ugye a mi kéréseinket. Az italautomata se dolgozik, amíg nem szólunk neki, nem nyomjuk meg rajta a megfelelő gombot, hogy mit adjon ki. És így kell elképzelni ezeket az okos szerződéseket, ott állnak ebben a tárolóban, és amikor olyan kérés, olyan tranzakció érkezik, ami rájuk vonatkozik, akkor a virtuális gép lefuttatja ezeket a programokat, vagy programkód részleteket. És megkérhetjük a hálózatot arra, hogy ugye a mi számlánkról, mert ugye csak a felett rendelkezhetünk, küldjön már el egy másik címre valamilyen coint. Az okos szerződéseknek szóló, vagy azokat használó, azok funkcióit használó tranzakciók, amit úgy szoktunk hívni, hogy ugye a funkcióknak a meghívása, meghívjuk az Uniswapnak a váltás funkcióját, és azt mondjuk neki, hogy egy Ethereumot váltson át már nekünk 2000 DAI-ra. Ezek az okos szerződések, ezek ugye nyílt forráskódúak, bárki megnézheti, bárki módosíthatja, bárki véleményezheti, tehát létrejöttek úgynevezett szabványok, akik erre építenek, azok tudhatják, hogy ez mindenki ugyanazt a jó bevált megoldást használja. Tehát ezek olyan kódrészletek, olyan okos szerződések, vagy okos szerződés darabkák mondjuk úgy, amik a közösség által már régóta használtak, ellenőrzöttek, és így kevesebb a hiba lehetőség, illetve ezeket kombinálhatjuk egymással, ezek kompatibilisek egymással. Egy jó példa erre, hogy ugye az ERC20-as tokeneket gyakorlatilag az összes DeFi, ugye decentralizált pénzügyi alkalmazásban használhatjuk, amikben tokeneket lehet használni, mert mindegyik ugyanezt a szabványt használja, ismeri ezt a token szabványt, tehát tudja kezelni, tud mondjuk az Aave hitelezési platform ERC20-as token betéteket fogadni, mert ismeri ezt a közös szabványt. És ahogy az előzőekben láttuk, bizony a tokeneket okos szerződésekben definiálják, a tokenek működését, azt okos szerződések írják le. Ebben különböznek pontosan a coinoktól, a coinoknak a működése az a blokkláncnak a saját kódjában, ugye a protokollban van leírva, és ez csak közösségi döntéssel változtatható meg. A tokenek működése pedig az okos szerződésekben van leírva, ami azt mondja maga után, hogy egyrészt bárki létrehozhat ilyeneket, és aki létrehozta, az tulajdonjogot is gyakorolhat felette, irányíthatja azt a címet, amin az okos szerződés van, illetve lehetnek olyan funkciói ezeknek a programoknak, vagy programocskáknak, amit csak a tulajdonosuk tud használni, ez egy teljesen általános dolog, viszont arra is fel kell hívni a figyelmet, hogy ugye az átverések esetében sokszor ezzel szoktak visszaélni, hogy a felhasználók nem tudják, hogy a
tokeneket kiadó projekt, vagy annak az irányítói, azok bizony befolyásolhatják az okos szerződésnek a működését, nyomtathatnak maguknak új tokeneket, vagy elvehetik a felhasználók tokeneit, hiszen ők irányítják ezeket a funkciókat. Ezekből következik, hogy a tokenek átutalását azt nem olyan módon közvetlenül a protokoll kódja végzi, mint az Ethereumnak az átutalását, ez két különbözőféle átírás vagy átutalás. Ezt az okos szerződés kódja határozza meg, hogy ez hogy történik, és elárulok egy titkot, a token egyenlegeket is az okos szerződések tárolják, tehát azt, hogy kinek abból a fajta tokenből kinek mennyi van. Tehát a tokenek valójában nem a saját számlánkon találhatók. És ezen biztos sok mindenki meglepődik. Itt van egy példa, maga az ERC20-as szabvány. Annyit kell érteni belőle, hogy ez a balance off, ez egy változó, ez egy adattároló rész a okos szerződésen belül. Itt található az, hogy kinek mennyi token van, itt van lekönyvelve ez az a nyilvántartás, ami azt mondja meg, hogy kinek mennyi tokene van. Tehát még egyszer, nem a saját címünkön vannak ezek a tokenek, és ha át akarjuk utalni valakinek, akkor gyakorlatilag szólunk ennek az ERC20-as okos szerződésnek, vagy az erre épülő konkrét tokenek okos szerződéseinek, hogy ugyan írja már át ebben az adattárolóban a mi címünkről a tokeneket egy másik címre. És egy-egy decentralizált alkalmazás az általában több okos szerződésből áll össze, mert ugye összetett a működése, és ezek az okos szerződések egymásnak a funkcióit is meghívhatják, használhatják, tehát nem csak egy bejövő tranzakció használhatja egy adott okos szerződésnek a funkcióját, hanem akár bizonyos esetekben más okos szerződések is. Így jöhetnek létre például ugye ilyen váltó aggregátorok, ilyen váltó gyűjtő oldalak, amik csak felületet adnak nekünk arra, hogy váltsunk, és a háttérben ők megnézik, hogy melyik konkrét decentralizált váltón van a legjobb árfolyam, és ott váltják, tehát így használják az összes többi váltót. Ez pedig ugye a már sokszor emlegetett moduláris felépítés, ugye itt az okos szerződések szintjén is, és beszéltünk a szabványosodásról, az összetettebb funkciók, illetve az összetettebb alkalmazások esetében is előfordulhat ilyen, és már elő is fordult. Például ugye az előző Bika piac előtt óriási őrület övezte a Uniswapnak a másolatait, ugye akkor járt meg például a SushiSwap és az összes többi ilyen étel nevű tokenváltó, vagy van a Balancer Pool 2, a Pool 2, ami az olyan liquidity poolokat jelenti, azoknak a működését írja le, ami képesek plusz jutalmakat is adni a bejövő váltások díján kívül, vagy azon felül, vagy például a Compound nevű hitelezési platformnak a saját általuk kitalált Governor Bravo nevű okos szerződése, illetve okos szerződései, ezek pedig gyakorlatilag a legtöbb decentralizált közösségnek, a legtöbb DAO-nak ezek adják az alapját, ez a közösségi irányításra egy szabvány, úgymond. Tehát mindenki ezekkel szabadon játszhat, építhet rájuk, és ezért szokták ezeket főleg a DeFi-jal kapcsolatban pénzügyi legónak nevezni, pénzügyi legó daraboknak, és ezek nagyon rugalmasan lehetőséget adnak a kísérletezésre, de ugyanúgy meg kell jegyezni még egyszer, hogy kártékony kódok és ugye átverések is létrehozhatóak így, ezekre építve. Tehát nagyon gyors a fejlődés ebben a szektorban, de ez újfajta veszélyekkel is jár. És összefoglalva, tehát az okos szerződések a blokklánc csomópontok által tárolt programkódok, amiknek saját számlaszámok, vagy saját publikus címük van. Ugye privát kulcsuk nincsen, azt már az előző videóban említettem, hanem a tulajdonosaik, ugye ha van neki, azok irányíthatják a különböző funkcióikat, és lehetnek ugye nyilvános funkcióik is, amiket bárki használhat tranzakciók beküldésével. És ugye a futtatását pedig a kliens programnak a végrehajtásért felelős része, ugye az Execution Client végzi, ez legtöbb esetben egy virtuális számítógép, mint ahogy az Ethereum esetében is. Ebből az is következik, hogy a konszenzusért felelős rész az nem foglalkozik, vagy nem olyan értelemben foglalkozik az okos szerződések kódjával, mint mondjuk magával a protokollnak a működtetésével. Tehát például a protokollt magát nem érdekli az bizonyos szempontból, hogy ha mondjuk egy okos szerződés hibás vagy rossz indulatú. Mert csak az a lényeg, hogy mondjuk ne költsön el duplán étert. Tehát ezekkel az alapszabályokkal, amiket az előző videóban említettem, nem mehet szembe, de ezen túl viszont bármi lehet az okos szerződések kódjában, akár mi is létrehozhatunk saját projekteket, mert ugye ezek nyílt és szabadon használható rendszerek.
Tehát nagyon figyeljünk oda, hogy milyen okos szerződésekkel tranzaktálunk, miket használunk, mert rengeteg az átverés. A folytatásban pedig azt fogjuk végre megnézni, hogy akkor hogyan is tudunk elkezdeni tranzaktálni, hogyan is tudunk tranzakciókat küldeni a hálózatnak. És ha tetszett a videó, akkor oszd meg másokkal is, illetve iratkozz fel a csatornára, és találkozunk a következő részben.